Téged mi hívott meg a csoportban? Igazából szerettem volna a szexualitásomba tanulni és fejleszteni magam, és ez egy ilyen szexuálisan ismereti csoport, azt gondolom, hogy egy remek kiinduló pont. Mindig problémám volt a túl nagy közelséggel az intimitással. Féltem is egy kicsit, de szerettem volna ezzel szembesülni. Hogy milyen elvárásaim voltak a csoporttal szemben? Őszintén semmilyen. Fogalmam nem volt, hogy mi fog itt történni. Viszont mindig is érdekelt a szexualitás, és szerettem volna az intimitás témakörben is elmélyülni, mert arról sem volt fogalmam, hogy az micsoda. És itt mindenre választ kaptam, mindent megtudtam erről, és nagyon sokat segített a párkapcsolatomban is. És téged? Engem az hívott meg, hogy egy biztonságos, intim térbe tudjam megismerni magamat és a saját szexualitásomat. Az, hogy sokkal jobban magammal tudjak lenni, és hogy sokkal jobban egy olyan belső stabilitással tudjak lenni, ami a saját szexualitásomból indul. És hogy ne legyek játéka mindenféle ingernek és minden, hát bárkinek. Csak a magammal lenni. Milyen értéket kaptam? Leginkább az önmagamhoz való kapcsolódást. Az, hogy képes vagyok bárhol, bármikor önmagamhoz kapcsolódni a testemhez, és jól érzem magam. Én sokat dolgoztam egyedül magammal, de csoportos keretben tudtam úgy kapcsolódni emberekkel, ahogyan igazán szükségem volt rá. És ez egy teljesen másik szint, és ehhez kellett az, hogy itt legyen a többi ember. Hogy milyen értéket kaptam a csoporttól? Erősített az önbizalmam, már jobban fölvállalom a saját határaimat, és megmerem mutatni magam mások előtt. Én sokkal több értéket kaptam, mint amennyit vártam. Talán amit kiemelnék az az, hogy szerethető és értékes vagyok. Az önkapcsolódáson kívül, amiért nagyon-nagyon hálás vagyok, mert ezt semmilyen technikával eddig nem ismertem meg, a közösségért vagyok hálás, illetve azt tartom a nagyon nagy értéknek. A legnagyobb érték számomra az volt, hogy egy nézőpontváltozás létrejött bennem így a szexualitás témájában. Nekem az egyik legmeghatározóbb élményem egy masszázs folyamat volt, amiben önmagamat tudtam megélni, és egy nagyon mély kapcsolódást volt. Annak a folyamata volt a legmeghatározóbb nekem, hogy olyan emberekkel tudtam kapcsolódni, akiktől az elején még féltem. Vagy az elején még volt valamilyen ellenállás. És ahogy haladt a folyamat és a hónapok, úgy kibontódott az is, hogy én miért nem tudtam velük kapcsolódni. És aztán azt, hogy tudta. Az egyik legmeghatározóbb élményem az volt, hogy szégyen nélkül húzhatok határt. És mondhatok nemet. A legmeghatározóbb élményem az volt, amikor az érzékenység témakörben be volt kötve a szemem, és valaki odajött és egy csokit dugott az orrom alá, és én csak a csokinak az illatát éreztem, és hogy játszott vele, hogy elhúzta, visszatett, a számhoz érintett, és ez nagyon izgalmas volt, ez egy nagyon izgalmas és meghatározó élmény volt. A legértékesebb élményem az volt, amikor egy energetikai folyamatban az egész testem bizsergett. Ilyen szinten még soha nem éreztem magam sem belül, sem kívül. Az egyik legmeghatározóbb az volt, amikor szabad kapcsolódásunk volt, és úgy élhettük meg a bennünk lévő érzéseket, hogy ezt itt biztonságos közegben tehettük, és mégis egy nagyon intim közelséget éltünk meg. Mit kaptam, amire nem számítottam? Leginkább azt, hogy szemben tudtam nézni a szégyeneimmel, amiket már régóta hordoztam magamban. Nekem
nagyon hatott a saját kinti életemre az a folyamat, amiben belekerültem. És 5 év után lett egy párom, amire már nagyon vártam. És egy nagyon jó párom lett, és értem azt, hogy ez is ehhez kapcsolódik, és ez is emiatt van, és nagyon embereket ismertem meg. Mit kaptam, amire nem számítottam? Új barátokat, mély kapcsolódásokat egymás között, és felhőtlen jó kedvet. Olyan, mint hogyha megérkeztem volna a testembe, vagy hogy így belaktam volna a testem, és nem csak így a fejemet cipelném. Úgyhogy ez a jelenlét, megérkezés, ez nagyon sokat adott nekem. Mit kaptam, amire nem számítottam? Hogy olyan emberekkel is tudok kapcsolódni, akikkel egyébként így a hétköznapi életemben biztos, hogy nem kapcsolódnék. Én amire nem számítottam, az az, hogy ennyire képes vagyok az első pillanattól idegen emberekkel úgy kapcsolódni, hogy teljes bizalmat érzek irántuk. Mélységek. Önértékelés. Önkapcsolódás. Élmény, bizalom, játékosság. A vadság és a gyógyító határok, a beölelő határok, és a határos, de teljesen megtartó szeretet. Egység. Szeretet. Elfogadás. Bizalom, érzékenység, erotika. Nyitottság. Magabiztosság. Bizalom.